A Metodosuli sorozat előző epizódján egy olyan vészleten forgattam, amiben válogatott nagytestű halak élnek. Már akkor megfogadtam, hogy szeretném megmutatni az érem másik oldalát is. Értem ez alatt az egyesületi vízterületeken történő metodozást. Mert hát ugye miben is más egy ilyen egyesületi víz, mint egy intenzíven telepített tó? Hát elég sok mindenben, de beszéljünk egy pár szót arról, hogy hogyan is néz ki egy egyesületi tónak az úgymond kezelése. Ugye nagyvonalban úgy néz ki itt a gazdálkodás, hogy a tagok befizetik az éves tagdíjat, emellé jön még be, hogyha van lehetőség ugye napjegyes horgászatra az abból, ugye a napjegyek értékesítéséből befolyó összeg, és hát ebből kell fenntartani tulajdonképpen a tó környezetét, valamint ugye hát nyilván a halállományt is. Nagyon fontos megemlíteni, hogy ezeken az egyesületi vizeken nem kell azon meglepődni, hogy itt minden egyes tag kicsit a saját magáénak érzi a vizet, ugyanis ezen a tavon is, ahol most vagyok, az, hogy így néz ki a környezet, elsősorban a tagoknak köszönhető, ugyanis nagyon sok társadalmi munka óra van abban benne, hogy így néz ki itt a környezet. Tehát akik itt tagok, azok tényleg a saját kis gyermeküknek tekintik az ilyen egyesületi vízterületeket, ami szerintem rendben van. És hogyha ide vendéghorgász érkezik, mint most például én, akkor itt tényleg vendégnek kell lenni, és hát illik úgy viselkedni, ahogy az elvárható. Egyébként, hogyha valaki tényleg úgy jön ide, hogy szeretne megismerkedni a tóval és a környezetével, végtelenül készségesen fogadják, legalábbis itt ma ez történt. Na de lássuk, hogy mi a helyzet az ilyen tavak halállományával. Szerintem nem titok, ha azt elmondom, hogy az ilyen jellegű vízterületekre elsősorban mind a tagok, mind napjegyes horgászok olyanok járnak, akik szeretik elvinni haza a megfogott zsákmány egy részét, és ott feldolgozni és elfogyasztani. Nincs ezzel semmi probléma, de ez ugye behatárolja, hogy milyen halak élnek a tóba. Hiszen elsősorban a halgazdálkodás itt úgy történik, hogy ami hal kikerül a tóból, ugye a tagok vagy a napjegyes horgászok által, az visszapótlásra kerül, és elsősorban olyan egyedekből, amelyek ugye a napi kvótát kitehetik. Tehát itt például most vagyok, ez a Gyúrói Horgászegyesület tava, de erről majd később még beszélek részletesen. Itt például van az alsó mérethatár, és van egy felső mérethatár, és annak érdekében a tó törzsállománya ne sérüljön, és a kettő közti méretből van a legtöbb. Ezek nagyon szép halak egyébként, és tényleg alkalmas a konyhai felhasználásra. Ezeknek a halaknak ez a sorsuk, nincs ezzel semmi probléma. Azt is fontos még megemlíteni, hogy az ilyen jellegű tavak nem csak feltétlenül a halfogásról szólnak. Ugye, ha elmegyünk pecázni, mi pecázni megyünk, komolyan gondoljuk, hogy ott aztán most sok halat fogunk, és jól érezzük magunkat azzal, hogy sokat görbe a spic. Azonban az ilyen vízterületeken, az ilyen egyesületi vízterületeken nagyon komoly közösségi élet is zajlik, hiszen itt a tagok elsősorban a környező városokból, falvakból járnak ide pecázni, mindenki ismer mindenkit. Itt azért jönnek, hogy együtt legyenek, beszélgessenek, elteljen a nap, nagyon jó kis programokat szerveznek ide. Tehát itt azért zajlik az élet. Tehát nagyon komoly közösségformán szerepe van az ilyen vízterületeknek. De ugyanígy összehozza őket például a társadalmi munka, amiről már beszéltem. Nagyon szimpatikus egyébként ez a szintű összefogás, hogy egy ilyen vízterületet üzemeltetnek együtt, közösen. Na de menjünk is tovább, már nem a témában, hanem én megyek tovább. Kicsit itt még hátrébb fogok megállni, van ott egy jó hely, mert nekem azt mondták, hogy az jó hely, úgyhogy oda kell ülni. Oda még el kell tolni a szekerem, kipakolok, aztán belecsapunk abba, hogy hogyan is érdemes nekilátni az ilyen jellegű vízterületek metodos megforgászásának. Jaj, na gyerünk, lóra!
A tó, ahol egész pontosan most horgászni fogok, az a Tordas Gyúró Horgász Egyesület kezelésében lévő gyúrói horgásztó, melynek van vele több mint 200 tagja van. Nagyon szép, rendben tartott környezet várja az ide látogatókat, ráadásul pont ilyenkor, májusban, amikor úgy a természet ébredezik, ilyenkor kifejezetten szép itt az erdő alatti rész, de ott szembe az a mező is nagyon, nagyon látványos és szép. Na de ami szerintem ennél sokkal jobban érdekli a horgászokat, hogy mennyi hal van a tóban. Hát ezt szerintem még az idősebb tagok sem tudják pontosan megmondani, ugyanis talán nem titok, hogy itt is cserélődik folyamatosan az állomány, az elhordott halakat pótolják, és így van kezelve a víznek ugye a halállománya. Viszont vannak a tóban természetesen nagy testű halak, hiszen a törzsállományt védik itt is, az 5 kilónál, vagy az 55 centit meghaladó méretnél nagyobb pontyot tilos hazavinni, így azért már vannak benne termetes példányok. Láttam is egyébként tök sok fotót ezzel kapcsolatban, amit mutattak itt a helyi pecások reggel. De nyilván az átlagméret ez a 2-3 kilós, úgymond konyhaponty. Na de hát hogyan érdemes egyáltalán nekiállni a horgászatnak az ilyen jellegű vízterületeken? Hát először is tudomásul kell venni azt, hogy az ilyen tavakban nagy valószínűség szerint kisebb a halsűrűség, mint az intenzív vizeken, így aztán teljesen más csalogatóanyag igénye van ennek a pecának, teljesen más taktikát és technikákat kell alkalmazni. Oké, hogy metóddal fogunk pecázni, de kicsit máshogy azért, mint egy intenzív vízterületen. Valamint, ugye, hogyha most látjuk először ezt a tavat, akkor vannak olyan dolgok, amiket érdemes már horgászatot megelőzően kideríteni, tehát reggel vagy a halőrtől, vagy a helyi horgászoktól olyan információkat begyűjteni, ami hasznos lehet, hogy egyáltalán hova üljünk le ezen a tavon pecázni. Na, de hogy melyek ezek a kérdések? Az első és legfontosabb szerintem az, hogy megtudjuk, hogy egyáltalán milyen mély a víz ebben a tóban, és hogy vannak-e benne meder egyenetlenségek. Hát én ezeket ugye már megtudakoltam reggel, az biztos, hogy azon a részén jön be a tóba a víz, a patakból egy átmeneti szivattyúval, és itt a hátam mögött folyik ki, tehát itt valamivel mélyebb a víz, de jelentősebb mélységkülönbség nincs. A második kérdés, hogy iszapos-e a tómeder. Hát az ugye azért fontos, mert a halaknak az elhelyezkedését is befolyásolhatja, valamint a horgászat technikájának kiválasztását is befolyásolhatja ez a dolog. De azt megtudtam, hogy ezen a területen, itt az erdő alatt, itt kifejezetten iszapos a tómeder, a szembelévő régió nem annyira. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy ide ülök az iszapba. Nem tudom miért, egész egyszerűen tetszett ez a hely, aztán meglátjuk, mit tud belőle kihozni. A következő kérdés, hogy melyek egyáltalán a frekventált horgászhelyek. Ugye ez a rész egyébként népszerű itt, de a legnépszerűbb hely a tavon az a szembelévő, most nem tudom pontosan szembe van-e, de ott szembe a mezőn, ott a rét alatt található helyek úgy nevezik, hogy aranypart egyébként. A tagok nagy része oda ül lepecázni, már pedig ennek egyetlen oka van, hogy közel van a parkoló. Hát ez nagyjából ennyi. Akkor a következő, amit fontos tudnunk, hogy kap-e a hal bármilyen takarmányt. Nem, itt nem kap semmit, itt amit a horgászok bejuttatnak, azt teszi a halacska, meg hát a természetes tápláléka, ami rendelkezésre áll. Az is egy nagyon fontos dolog, hogy van-e akadó a vízben, ami akadályozhatja ugye a horgászatunkat. Nos, ami látható, azok nyilván a vízforgatók és környékei, amelyek akadót tartalmazhatnak. Ezek egyébként azért kellenek, mert az eliszaposodott meder miatti, úgymond kicsit sűrűbb vízben félnek a halpusztulástól, és amikor egy állott idő van, mint ami ma is itt fogadott minket, ilyenkor azért bekapcsolják, hogy megmozgassa a vizet. De a lényeg, hogy más látható akadó nincs a tóban, láthatatlanok nyilván mindenhol vannak. Itt egyébként mögöttem van pár méterre, 8-10 méterre állítólag néhány tuskó a vízben. Hát ezt sem megerősíteni, sem megcáfolni nem tudom, én elhiszem, hogy ott van, aztán meglátjuk, hogy okoz-e problémát majd, vagy nem. Ami még fontos, hogy a csalogatóanyagot ugye össze tudjuk állítani, az az, hogy mennyire zavaró az apró halak jelenléte. Értem itt az ezüstkárászt, keszeget, küszt, hogy ezek zavarnak a pecában. Alapvetően nagyon jó a tónak a ragadozó halállománya, úgyhogy ezek azért kordában vannak tartva ezek a halak, meg nagyon sok szép teknős béka is él a vízben, amelyek szintén abajgatják ezeket a kis halakat, de egyébként egyáltalán nem zavaróak a pontyhorgászok számára. Ezeknek az információknak a tudatában azért már sokkal könnyebb dolgunk van, hogy meghatározzuk a horgászat menetét, taktikáját, valamint a csalogatóanyagokat. Mert ugye lehet úgy is horgászni egy ilyen vízterületen, hogy bekeverem a metódkaját, bedobom oda valahova, aztán előbb-utóbb lesz kapás, vagy sem. De lehet úgy is, hogy megpróbáljuk a halakat irányítani, egy helyre gyűjteni, és az egésznek egy menetet adni,
annak érdekében, hogy élménydús horgászatban legyen részünk. Hogy milyen etetőanyagok, csalogatóanyagok kellenek, azt mindjárt bemutatom. Egy biztos, hogy kicsit azért, nem is bonyolultabb, de több minden lesz a tálcán, mint egy intenzív vízterületen. Egy nagyon fontos kérdés kimaradt az előbbi felsorolásból, mégpedig az, hogy van-e bármilyen megkötés vagy szabály annak kapcsán, hogy mennyi csalogatóanyagot, vagy milyen minőségű vagy tartalmú csalogatóanyagot lehet bejuttatni a horgásztávon, a vízben. Nos, itt a helyi szabály az, hogy a száraz anyag, amit horgászati célra felhasználunk, az nem haladhatja meg a 2 kg-ot. Hát az ugye metodozáshoz sok, ha etetést szeretnénk kialakítani, akkor pedig kevés, de mindenképpen tiszteletbe kell tartani ezt a szabályt. Na de amit én most ide hoztam és összeállítottam, azok szépen ide le vannak rakva. Kezdjük balról jobbra. Ez itt hidegen sajtott kukoricacsíra pellet, ez etetésre lesz használva, mégpedig azért, mert naturális, tiszta kukorica íze van, ezzel biztos, hogy találkozott már a hal, márhogy a kukoricával. Mellette található Championcon Black, ugye egy fél zacskó van oda kitöltve, ez azt a célt fogja szolgálni, hogy ez fogja felvenni a kukoricacsíra pelletet, valamint a csemegkukoricát, és ebbe gyúrva fogom bedobni az etetést a vízbe. Azért kell fekete, mert nem vagyok benne biztos, hogy egy nagy sárga alapot terítenék oda, az jól sülne el. A feketével nagy baj nem lehet, de közben akkor is jó kis kukorica illata van. Ami itt mellette van, ez csemegekukorica, 3 dobozzal bontottam fel, szerintem ez belefér még a szabályzaton belüli mennyiségbe. És itt látható még Tornado Micropellet Smoke Championcorn. Ugye ez egy kukoricás víz, tehát az egyesületi tavakon egyetemben a kukorica dominál csalogatóanyagok terén, de mégis kell valami kicsit nehezebb, az sem, hogyha van benne halliszt. Lényeg az, hogy maradjon ott a metodkosár töltetbe valami, aminek oda szívhat a hal, még akkor is, hogy az apró halak esetleg a könnyű szemcséket már onnan széthordták. Apróból könnyű szemcse, Tornado Method Mix Smoke Championcorn, ez is lesz bekeverve. Ennek az lesz a feladata, hogy ebben a zavaros vízben ez a fluo zöld oldódás, ez felkeltse a hal figyelmét, és oda irányítsa a metód kosár közepébe. Na, ezek lesznek bejuttatva, ezeket pedig most bekeverem. Na hát így néz ki ez az egyveleg, ebben van kukoricacsíra pellet, csemegekukorica és hát a Championcon Black. Ugye ez fél zacskónyi, de így is azért kitesz elég nagy mennyiséget. Ezt gombócok formájába fogom bejuttatni az etetésre, méghozzá egy pelletféder komplet kosárra 40 méterre. Ezt már egyébként kimértem, ezt a távot. Nem fogom elaprózni az etetést, egyszerre behányom nekik oda mindet, mégpedig azért, mert itt azért valószínűleg halak nincsenek hozzászokva, hogy a fejük felett csobogjanak. Biztos, hogy kell legalább 1-2 óra, mire bármilyen hal is visszatalál az etetésre. Éppen azért megy ez csak 40 méterre, hogy legyen lehetőségem a távolabbi nyugodt régiót meghorgászni, úgymond megmetodozni keresőhorgászattal. A peca első része az valószínűleg ilyen kivárós metodos peca lesz, és aztán mire odáll az etetésre, vagy amikor már odáll, akkor talán egy aktívabb, izgalmasabb horgászat lesz, de lesz majd még egy etetés, de arról majd később. Most ezt beküldöm oda nekik. Még annyi, nagyon fontos, hogy csak annyi szemest és kukorica csirapeltet tegyek ebbe, amit még be lehet vele dobni, tehát a kaja legyen tapadóképes és összeálljon. Különben, ha túltoljuk a magot, meg a pelleteket benne, akkor nem fog összeállni, nem tudjunk gombócot formázni belőle, nem tudunk bedobni, és szétszórjuk az etetést. Az etetés, ha ilyen kevés, legyen tűpontos.
Túl vagyok a nehéz etetésen, ide, erre a távolságra több etetés ma már nem fog bejutni. Így is azért megbombáztam ott rendesen a vizet. Kétlem, hogy másfél-két rá bármi is oda fog tévedni, de utána várhatóan azért lesz rajta hal, de hogy addig is eltöltsem az időt, távoli metodozás fog történni. Na de hát, itt ugye a távoli alatt mit értek, hiszen a tó keresztmetszete szerintem itt lehetővé tenni akár a 150 méteres dobást is, de ekkorát nem szeretnék dobni, másrészt már nem is tudok. Amit viszont el tudok érni, ezekkel a felszésekkel, amik itt vannak kint, azon 90 és 80 méter, bőven elegendő, hiszen a halnak semmi oka nincsen 130 méterre tartózkodni, legalábbis semmivel több oka nincs 130 méteren tartózkodni, mint 80 vagy 90-en, csak azért nyúlok oda bentre, mert itt most 40-en megdobáltam a vizet, csobogtam, hangos voltam, hát ott a nyugalmi zónában találok pár halat, amíg beérik az etetésem. Na, ennek a horgászatnak viszont sarkatos pontja, hogy olyan felszerelést válaszunk, ami az iszapos vízre is alkalmas, iszapos sekélyvízre pontosabban szólva. Itt a kosár a lényeg, nem szabad nehéz kosarat használni, nem szabad ilyen 60-70-80 grammos kisméretű kosarakat használni, hiába lehet vele pontosabban dobni. Itt most bentre nincs szükség pontosságra, arra van szükség, hogy szépen legyen kivitelezve a dobás, kiakadjon az a zsinórklipsz, mindegy hova, de kiakadjon a zsinórklipsz, ráhelyezzük a kosarat a vízre, lemerítsük szépen, kövessük, míg lemerül a fenékre, és ott az ajzaton, ha leért, onnan már nem mozdítsuk el a könnyű kis kosarunkat, üljön fel az iszap tetejére, ott kezdjen el oldódni, aztán ha arra úszik valami, akkor megfogjuk, ha pedig nem, akkor újat dobunk. Hát nagyjából erről szól az ilyen jellegű vizeken ez a kereső horgászat. Most felcsalítok, bedobom mind a kettőt, aztán rátérünk arra, hogy milyen csalikat érdemes az ilyen egyesleti vizeken bedobni. Végre elhúzta bentről valami, nem nagyon akart kapás kialakulni azért a benti távon. Sokadik dobásra történt végre valami. Egyébként lecsökkentettem a horog méretet, az segített, tehát erre is érdemes figyelni, hogy ha iszapos a meder, akkor azért horog méretbe sem menjünk nagyon föl. Szinte biztos, hogy ponty, nem túl nagy, de ponty. Nyilván beúszott a másik alá. Úgyhogy megmondom őszintén, annyira nem meggyőző ez a benti horgászat, hogy lehet, hogy egy óra horgászat után én már kijövök a 40 méterre, mert skateboardtal erőltettem ezt a középtávolit, ezt a 80-90 méter környékét, és hát van kapás, de szerintem olyan iszap van ott benne, hogy egyszerűen nem találja meg a hal a forgot. Csak nagyon ritkán, mint mellékelt ábra mutatja. Úgyhogy mindjárt elkezdem én ezt a 40 méteres pecát. Csak előtte megetetek még egy helyet, hogy ne egy lapra tegyen fel a délután további részét. Ez az. Na itt van még a kosárban benne a pelletkeverék. Ez utat mutat azért a halnak, hogy hova kell szipálkolnia.
Ez a méret egyébként, ami ebben a tóban javarészt megtalálható, meg hát az átlag egyesleti vizekben. A szájas sarkának is spécikorn. Hát igen, kellett neki ez a pillekönnyű csali. Ő már volt horgon, az azért látszik. Tehát ez a méret, az általános, ez az épp méretes kis pontyocska, az első hala minden a gyúrói tóból, de biztos, hogy benne nem az utolsó. Azért, hogyha itt nem visszük el a halat, hanem visszaengedjük, akkor érdemes lefertőtleníteni a horogütöttesebet, meg hát ez nem horogütöttesebb, legalábbis nem az én horgomütöttesebb, de azt is érdemes kicsit lekezelni, aztán úgy visszatenni a halacskát, hogy ússzon tovább. Na gyere visszafelé. Milyen jó meleg a víz. Ennyi. Ha már az etetanyagokban és csalogatanyagokban az édes kukorica ízvilág dominál, érdemes ilyen csalit is használni. Ez jelen esetben a Tornado Smoke Method Champion Corn nevezetű pellet, amely ilyen kisméretű, viszont annál látványosabb, ugyanis élénk sárga maga a színe, a vízbe dobva pedig fluózöld füstöt ont magából. Éppen ezért ebben a zavaros vízben is jól látható. Nyilván az etetőanyag is füstöl, a csali is füstöl, ez a kettő együtt azért már olyan vizuális ingert ad a halaknak, hogy meg kell nézniük, mi van ott a kosár közelében. Na de hogyha ez nem működne, vagy ez nem adna halat, vagy esetleg a horoghoz kellene egy nagyobb felhajtóerős csali, akkor hoztam azért magammal ilyen Tutti Frutti ízű Spécikon Limited Edition változatot. Ebben ugye van a sima kukorica méretű változat, van a nagy méretű változat, tehát a mega változat, van pink és sárga színű kukorica imitáció. Hogyha nem működik a sima kis egyszerű pellet, akkor felteszem ezt. Egyéb csalit most egyelőre nem próbálgatok, bízom abban, hogy ezek jól működnek, aztán nem kell túl bonyolítani ezt a csalis dolgot az ilyen jellegű vizeken sem. Az ilyen iszapos medrű vizeken érdemes használni különböző aromákat is, mégpedig azért, mert akármilyen ügyesen és szépen is dobunk, akkor is egy vékony üledékréteg, iszapréteg rárakódik a kosarunk tartalmára. Ami itt van most nekem a tálcán, az a Champion Corn aktivátor gél és a Champion Corn aktivátor spray, mind a kettő ugye smoke változat, tehát látványos felhőt képez, de azt azért érdemes tudni, hogy amikor az etetőanyag is ekkora felhőt csinál, akkor már nem annyira dominál itt az aroma, úgymond látványa, viszont sokkal aktívabb és intenzívebb íz kölcsön az a kosarunknak, hogyha van benne ilyen, és a hal előbb megtalálja még a vékony iszapréteg alatt is, tehát érdemes ezeket is próbálgatni ilyen szituációban. A 380-as benti botot is elrántotta most valami. Jobb pontynak ígérkezik. Hát most meglátjuk, hogy van egy tuska a szélébe, vagy nincs, mert már ott jár a halam. Idáig gyorsan kijött az első kilónás után, de most itt makacskodik. Aha. Uha. Azt gondolom, hogy ha ez a hal kijön, akkor ez méltó befejezése lesz ennek a, hát hogy is mondjam szép szóval, kicsit unalmasabb keresőpecának. És nekiállok itt a 40 méteres és a parcéli zóna horgászatának. Abba valahogy jobban bízom. Csak melegszik a víz. Szerintem itt van a ponty közel. Meg ami bent van, mondom, valahogy úgy masszatolnak, nem akarják felvenni. Ez a masszatolás, ez egy ilyen klasszikus kifejezése annak, amikor úgy ott van, de nem az igazi. Mondjuk ez nem masszatolt, ez a hal, ez vitte. De. Na, gyere. Hova vagy? Szép kis tükrös. Hát, ez a méret. Na, meglátjuk, közvetetésen mekkorák lesznek.
Nagyjából egy órája horgászom bent. Hát túl sok hal nem jelezte, hogy meg akarja szerezni a csalimat. Ennek pedig egyértelműen szerintem az az oka, hogy nagyon iszaposott bent a meder, és vannak beleúszások, kisebb-nagyobb birizgások, de nagyon kevés befejezett kapás van. Egyértelmű, hogy nem bírja kitúrni onnan ez abból a hal. Viszont láttam itt a parcélében már fordulni halat, és ugye maradt még ilyen bevethető csalogatóanyagom. Ez, meg ez, ezekből készítek most ide egészen a park közelbe egy ilyen kis etetést. Meg amúgy is a park közeli régió az jó kemény, mivel mondta az Egyesület elnöke, hogy itt kicsit megkotorták nem olyan régiben, jó pár éve nyilván már. Úgyhogy ide most ezt beszórom, aztán hát, ha a délután további részében lesz itt kint rajta ponty, egészen biztos vagyok egyébként, hogy lesz, mert láttam fordulni. Így. És így legalább nem csak a 40 méteres távon tudok horgászni, hanem itt kint láb alatt is valami csak ad majd halat. Hát így kezdetnek ennyi elég lesz. Megmondom őszintén, nem az elvárásaim szerint alakult a délután, ugyanis ahelyett, hogy az etetésen felépült volna, úgy éreztem, hogy egész egyszerűen van ott hal, nem is kevés egyébként, de valahogy nem eszik, vagy nem megy le a fenékre, vagy én nem tudom, de olyan nagyon furcsa volt az egész délutáni időszak. Folyamatosan járt a spitz, de nekem meggyőződésem, hogy nem egyébként a végszerekem közelében van a hal, hanem fönt a víz tetején. És ezzel küzdöttem egész nap, hogy hogyan tudnám a halat a végszerekem közelébe csalogatni és ott megfogni. És hát néha-néha sikerült is, nem mondom, hogy nem sikerült, de ennél azért többet vártam. És nagyon látványos, hogy főként a kisebb testű egyedeket tudtam horogra csalni,
pedig van a tóban azért szép számban nagyobb is, meg úgymond a kicsik közt is vannak nagyobbak. Értem itt ez alatt az ilyen elvihető méretből ezeket a 3 kilós, 4 kilós példányokat, amelyek most egész egyszerűen nem akadtak nekem horogra. És én biztos vagyok benne egyébként, hogy fent van a hal a víz tetején, és azért vagyok képtelen őket lecsalogatni. Most már délután van, és késő délután, és most talán már van ott lent élet, de én most is nagyon sokára viszi el. Nyilván ez a hirtelen melegedés, amit most van, ez azért nem kedvez a halfogásnak, de hát ez van, ez egy ilyen bicikli, tehát nem lehet mindig tökéletes minden. Ezt meg kéne merítenem, csak a lehető legtávolabb van most ide a merítőhálóm. Most tényleg az a peca van, hogy variáltam az előkehozt, előke, vastagságméretet, horogméretet, csari méretet, már tulajdonképpen mindent, és az eredmény pontosan ugyanaz volt mindig, hogy semmi. Aztán egyszer csak jött egy hal. Aztán utána megint variáltam, megint sokáig semmi, aztán megint jött egy hal. Nem mondom, hogy rossz peca volt, tehát félre ne értés, ne essék, teljesen jó az a horgászat így, ahogy van, csak olyan kicsit olyan furcsa volt ez a helyzet, de hát most ez dobta a gép. Na gyere. Úgy. Ennek is csak itt a szája sarkában volt a horog vékonyan ülve, pedig nem nagy horog. Kifejezetten jobban működik most a kis horog, mint a nagy. De hát egy érdekes nap. Úgy kirohant az elején, majdnem letépte a klipszet az orsóról. Aztán közben meg nem egy óriás. Érges. Én is az vagyok. Sokáig szivattatok ma. Bár metódmódszernél azért a végszerelék eléggé be van korlátozva, hogy mit is lehet ugye tradicionális metódnak hívni, de azért mégiscsak elmondom, hogy milyen végszerékkel horgáztam. Az egésznek a lelke egy inline zsinórvezetésű Dart Pro akvakosár. Tulajdonképpen ebben a vízbe akár bedobhattam volna a fekete színűt is, semmivel se ért volna hátrány vagy előny. Egész egyszerűen ez volt felszerelve, ezért horgáztam ezzel, ami viszont sokkal fontosabb a kosár színe mellett, az a tömege. Minden egyes távon olyan méretű, illetve tömegű kosárral horgáztam, ami a lehető legkisebb az adott dobástávolsághoz képest. Tehát a benti boton, ami most a 390-es Heavy Fine Method bot, azon az 50 g-os volt fönn az LS méretből, ugyanúgy, hogy a 380-as Medium Heavy boton, azon is ez volt fenn, ezekkel olyan 80-90 méterre dobáltam. A kis botokon, amik most itt vannak, tehát a 360-as Medium és a 330-as Light kosáron pedig 30 g-os kosár van fönt, hoppá, kapás van közben. Ugyanis azzal kényelmesen meg tudtam dobni azt a távolságot, ahova etettem. A horogról azért nem beszélnék részletesen, mert ez most tipikusan az a horgászat volt, hogy nem volt jó megoldás a horogra. Volt olyan horog, ami működött egyszer, majd utána nem működött, mert elment róla a hal. Majd volt olyan horog, ami egyáltalán nem működött, mert nehéznek, nagynak ítéltem meg. Szóval itt próbálkozni kellett elég sokat a horog mérettel és a horog típussal is. De hát egy jó felkészült horgásznál azért mindig van megkötve horog, még nálam is mondjuk típusonként 2 megtalálható, hogy legalább rá tudja próbálni. És most ami jól működik, az a KKMB típusú horog, ez egy ilyen könnyű kis horog, az mellett egy egészen pici kis Champion Corn wafter, ez most jól adja a halat a délután folyamán. Próbálkoztam a spécikornnal is, mert hogy könnyebb, szerintem az nem működött annyira jól ma, de ez a kis wafter, ez most szépen adogatja a halakat. De, na, ugye, hogy van jó horog, vagy nincs horog? Most ez a hal megint elment. Na de mi történhetett? Hát, hogy mindjárt megnézem a horog előkémet. Egész egyszerűen lefordult a horogról a hal.
És akkor most az van, hogy eddig jó volt ez a horog, mert az összes hal kijött vele, most ez nem jött ki, akkor most jó ez a horog, vagy nem jó. Az ilyen szeszélyes napokon sajnos csak fél jó megoldások vannak, úgyhogy a végszerelék elemeket sorba véve most a horogra ezért nem térek ki. Tehát, mint látható, ezeken a kinti botokon a 30-70-40 grammos kosár van fönn, míg a bentebbieken az 50 grammos volt ma fönn. A végszerelék további eleme a forgókapocs, és fölötte ez a gyorskapocs gyöngynek az ütközője. Tulajdonképpen ennyi itt a végszerelék egy metódpecánál, nagyon nincs is miről beszélni, már hiszen mindannyian ismeritek ezeket. Mondom, ami itt kulcskérdés, az a horog, de mivel arra nem jöttem rá, hogy melyik a 100%-ig jó, ezért inkább mindegyiket félig rossznak minősítem már. Most a halvesztésem után visszadobtam ugyanazzal a horoggal, és 1 percen belül megint ott volt a kapás. Kíváncsi vagyok, hogy most kijön-e a hal. Lehet, hogy tényleg van itt valami tuskó, mert itt mindegyik megmakkacsul itt a szélében. Szóval visszatérve még erre, hogy most jó vagy rossz ez az, hogy nincsen megoldása egy-egy horgásznapnak, vagy nem 100%-os. Én azt gondolom, hogy ez viszi előre a pecásokat, és a pecát mindig, hogy mindig van min gondolkodni, mindig van mit csiszolni, és a tökéleteset keresni. Hiába nem létezik a tökéletes közelít meg lehet találni. És van azért úgy, hogy a napnak csak a végére jön rá az ember, vagy akkor nyílik ki előtte az a könyv, hogy mit is kell itt csinálni. De hogyha összeáll minden, azt szerintem egy tök jó érzés, ha úgy megy haza az ember, hogy igen, nehéz pece volt, de összejött a végére, vagy összeállt legalábbis valami, és ha tudatosan sikerül halat fogni, az már maga a fél siker. Gyere csak, ide szép hal. Na, pont ezekről beszéltem egyébként az előbb, hogy az átlagméretűek közül azért van sok szép ilyen közte, ami most így leakadt éppen ide egy kőbe. Nem tudom, mennyire lehet hallani, hogy leakadt a kosaram, és most szedte ki a hal. Tehát lehetett hallani, hogy így csúszkál a zsinór az akadóban. Gyere ide! Tehát ennyit arra, hogy most van-e akadó, vagy nincs akadó, ez nem volt nagy akadó, ami kis kő lehetett. De arra pont elég, hogy majdnem oda lett ez a szép hal. Ugye a végszerelékeknél és a felszerelésnél nem említettem azt, aminek a létjogosultságát most bebizonyította ez a hal itt kint a szélébe, mégpedig az, hogy mindig kell valami előtét zsinór, kvázi dobó előke. Ezen hiába nem dobok vele csak 40 métert, és kibírnám mondjuk a 22-es főzsinór, ami van az orsó dobján, akkor is van téve 30-as gurushild azért, mert mint látható, itt is belement egy kőbe a hal, lehetett hallani, hogy húzza rajta a zsinórt, és ha nincs ez az előtét zsinór, akkor szerintem biztos vagyok benne, hogy a vékony főzsinóromat eltépte volna. Úgyhogy mindig kell, hogy legyen egy erősebb előtét zsinór, mert az ördög nem alszik. Nézzétek meg, milyen szép ponty!
Hú, viszi a másikat, basszus. Új. Te addig maradj itt. Nyilván. Bedobtam a rövid pecát is az etetés környékére, mert itt ez a lógatós, ez nem annyira adta. Elhúzta valami. Egyébként, ha már a lógató szóba került, értékelném is egyébként ezt az egész taktikát, amit ide már a fejből összeraktam. A benti horgászat, ez a keresőpeca, szerintem nem annyira működött jól. Nem gondolom, hogy rosszul csináltam a dolgomat, hiszen szépen dobtam, szépen tettem le, jó kaja ment be. Egész egyszerűen én túl kevésnek ítéltem meg a halat azon a környéken, ahol bedobtam, ahhoz, hogy metóddal ott eredményes tudjak lenni, ez igazság. És ez a 40 méteres etetés, tulajdonképpen ez adta a legtöbb halat, ez nagyon jól is működött, szépen épült, bár napközben, ugye délután folyamán volt olyan periódus, amikor kínszenvedés volt azt nézni, hogy fontosan mozog a spic, de halat meg nem fogok. Szegény hal meg közben ott a bölcsőben, mondjuk leöntöttem vízzel, úgyhogy nagy baja nem lesz. És ez a 40 méteres táv, ez most így már beérett, így az estére, az biztos. A lógatós az megint egy nagy kapufa volt, jött róla egy kis ponty, és tulajdonképpen ennyi. Úgyhogy ezért érdemes mindig több módszerre hagyatkozni, több taktikai elemre, mert valamelyik csak működik, ugyebár, hát olyan nincs, hogy mindig minden működik, mert ha minden működne, akkor már az elsőnél leragadnánk, és nem jönne belőle a második kipróbálása. Úgyhogy így értékelem ezt a dolgot, hogy 3-ból 1 bejött. Azt szerintem pecába egy tök jó arány, és ugye megmerítem ezt a halat is, mert a másik közben ott fickándozik. Na gyere csak! Még mielőtt itt majd kapom a kommentekbe, hogy szegény hal itt szenved a bölcsőben, miközben játszom a másikkal. Árnyékban van a hal, és ellepi a víz a bölcsőben, azért merek így fárasztani, hogy a másik hal itt van, és nem tud kiugrani sem, mert rá van téve a merítő. Viszont ez egy szép hal. Milyen erő van ebben a halba? Oh. Most látszik, hogy már táplálkozik a hal aktívan, mert ilyen mélyre egyik sem nyert a napközben a horgot, mint ez. Na, és akkor ezt ide is teszem a másik mellé. Azért egyesületi víz ide vagy oda, azért ha összejön minden, és így azért a nap végére körvonalazódik, hogy mit is kell csinálni, nem ritka az, hogy egyszerre mind a két bot elsül. Hát vagy egy ilyen szép tükrös, vagy egy ilyen szép tőponty viszi el. De a lényeg, hogyha kitartóak vagyunk, és van elképzelésünk, hogy mi történik a vízben, akkor ez nem lehetetlen. Két ilyen fantasztikus hal után azért már körvonalazódik, hogy mi az, ami kifejezetten jól működik ma, hiszen már több halat is tudtam vele fogni. Ugye az etetőkosárba két dolog kerülhet, hiszen két dolgot szántam a metodkosáromba. Az egyik a Tornado Micropellet Smoke Champion Corn, ezen van egyébként egy kevés etetőanyag is. A másik az pedig tisztán Tornado Method Mix Smoke Champion Corn. Na most ezeket variáltam, mégpedig úgy, hogy vagy lesapkáztam az etetőanyaggal a mikropelletet, vagy tisztán dobtam az etetőanyagot, vagy tisztán a mikropelletet, és mikor úgy már nem annyira ment a fogás, akkor elkezdtem ezt kombinálni, mégpedig úgy, hogy kevertem fele mikropelletet, tehát egy marékkal, meg egy marék etetőanyagot. És hiába juttattam be
ugyanaz tulajdonképpen, mintha úgy dobnám be, hogy van a kosárba alul ilyen, fölül pedig le van sapkázva kajával, mégse ugyanúgy működik. Egész egyszerűen az volt jó, ha ez a kettő össze van keverve, és így együtt ér le a fenékre, és ott az az oldódási lendület, amit ennek a kettőnek az elegye alkotott, az működött jól. Hihetetlen, hogy ilyen apróságokon is tud múlni a siker, úgyhogy mindig kell ezekkel is variálni, ami a tálcán van, etetőanyag, azt nem csak egyféleképpen, hanem sokféleképpen lehet felhasználni. Mindig próbálkozzatok mindenféle kis kutyulmánnyal, kis etetőanyag aromásítással, vagy töltett aromásítással, valami előbb-utóbb meghozza a sikert. Apropó aroma, sokat próbálkoztam az aromásítását, látszódik is, hogy azért fogyott ebből a spréből, mert elsősorban ezt erőltettem. Ugyanis voltak jelei annak, hogy víz közt, vagy inkább víz tetején tartózkodik a hal, ezért fújtam neki az aromát, hát ha az leviszi a fenékre. De ez nem annyira működött, aztán kipróbáltam a gélt is, és méghozzá úgy, hogy a töltett tetejére tettem, és ugye nem szétmacatoltam a kezemmel, hanem szétfújtam úgymond a felületén, egy ilyen szép aromaréteg képződött. Biztos, hogy becsapódáskor ebből vált le aroma vízközt is, de ugye ez nehéz tudsz, valószínűsíthető, hogy az erőteljes íz után azért csak lefordult a hal, és tudtam lecsalogatni onnan a magasabb rétegből halat a fenékre. Persze ez csak az én teóriám, teljesen mindegy, hogy miért működött, nem kell megmagyarázni. Működött az, hogy a kosár felületén van ilyen sűrű gél, és így a nap végén, mikor ez összeállt bennem, onnantól kezdve azért már szebb halak is megtalálták a kosarat. Sok mindenre gondoltam a reggel, arra nem, hogy ekkora halat is fogok itt a Gyúrói tavon. Bár tudom, hogy van benne ekkora, meg hát nyilván nagyobb is. De hogy szerencsém is lesz hozzá, hát arra nem tettem volna 5 forintot se. Főleg ahogy délután állt a helyzet abba a kuka időbe. De hát azért mindig a helyére kerül minden. Néha lassabban, néha gyorsabban. Az iszapos mederről árulkodik egyébként az is, hogy mennyire hosszú a bajsza ennek a pontnak. Hogyha megnézitek, akkor jól látható, hogy a hal méretéhez képest ilyen lógós bajsza van, egy kis harcsabajusszú. Ez azért van, mert mély az iszap, ezzel tapogatja ki a csigabigát meg a batkamanót belőle. Mivel ő már védett méret, mindenképpen le kell fertőtleníteni száját, tehát ő már őslakója ennek a tónak. Így. Most kentem neki mindenhova. Ja. Mint látjátok, azért az ilyen egyesületi vízterületeken is lehet felejthetetlen horgászélményekkel gazdagodni. Egy a lényeg, hogy mindig lépésről lépésre haladjatok ti is a megoldás felé. Mi a jó megoldás és mikor vagytok jó irányba? Hát ezt a halak
majd megmutatják és megmondják rá a választ, mint ahogy ma itt ebben az esetben is történt. Ha tetszett, mindenképpen nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a Haldorado Fishing TV elnevezésű YouTube csatornára, ahol hasonló remek tartalmakat láthattok.